Megvan a második siker is. Hogy érték el ezt a mai találkozót? Így van, ugye múlt héten a Fiatal-en léptünk pályára Pesten, szerencsére sikerült nagyon jó meccsünk 2-1-re nyernünk. Mai volt a Fradi ellen a második rangadónk a három közül. Úgy érzem, hogy ahogy Pesten a Fradi nem érdemelte meg a győzelmet, vagy hát jobban megérdemeltük volna az őszi fordulóba, ott mi nyerjünk. Itt azt kell, hogy mondjam, hogy a Fradi megérdemelte volna azt, hogy elvigye három pontot. Abba biztos voltam, hogy nem a szép játék fog dominálni, hiszen ennyi néző előtt ugye ritkán játszik a csapat, és szerencsére az a csapat nyert, aki jobban akarta a sikert, és ez szerencsére mi volt. Jövő héten újabb rangadó vár rátok a BM ellen, ami azt gondolom, hogy talán még erősebb, még nehezebb meccset. Így van, jövő héten a második BM-ért megyünk, aki egy pontra van tőlünk, ők velünk kezdik meg ezt a rangadó sorozatot. Nem lesz egyszerű meccsünk, ugye ma is volt három sérültünk, három meghatározó játékos, most a Balitónirán meg én is kisárgázottunk, tehát nagyon nehéz meccsünk lesz a BM ellen, viszont ha azt a meccset megnyerjük, akkor úgy értem, hogy lesz a bajnokság.